Már 24 éve a hazai popzenei élet meghatározó formációjának számít a Groove House duója, akik november 12-én lemezbemutató nagykoncerttel lépnek a fővárosi közönség elé. A bulin természetesen meglepetésekre is számíthat a közönség, de hogy milyenekre és hogy miként hozzák magukat formába a két órás élő koncertre, abba Judy és Zsolti avat be minket pillanatokon belül már is. Készülünk erőteljesen, az idei évben november közepén lesz a nagy koncertünk. Ez most már mondható, hogy mondhatni hagyomány. A 20. születésnapunkon kezdtük el 98-ban, és minden évben volt, ugye kivéve 2020-at, akkor volt ugye a Covid, és akkor kimaradt. Készülni muszáj, mert mi hiába van tényleg sok fellépésünk, az élő koncertek azért csínyán vannak a rendes fellépésekhez képest, és ezért muszáj próbálnunk, de ezt mi nagyon komolyan vesszük tényleg, szóval így zenekarilag iszonyatos módon próbálunk eltérni az előző évek koncertjeitől, új dalokat tanulunk meg, hülyén hangzik, mert a mi dalunk, de valójában tényleg ezeket nem játsszuk. Szóval két órán keresztül, 120 percen keresztül kőkeményen mennek végig a dalaink, és meg kell tanulnunk a régi lemezről olyan B-oldalas dalokat, amit a közönség imád, meg szeret, de mi mondjuk nem játsszuk. Jól figyelj, ég a táj, füst szagú, fél homály, nézd a test, megremeg, rájött erő, ő tehet. Mi nem vállalunk már előtte egy héttel fellépéseket. Úgyhogy ez mindenféleképpen egy praktika, amit a Judy talált ki pár évvel ezelőtt. Ugye? Hát igen, mert mindig akkor jön a craft, amikor nem kéne, és mindig azon izgulok, hogy tuti biztos, hogy akkor egy olyan fellépésre fogunk elmenni, ahol ne adj úristen, hideg van, megfázunk, a torkunknak nem lesz jó, vagy nem jó a hangosítás, tök mindegy, bármi becsúszhat. Hát ez, hogyha ez praktikának lehet, akkor ez nyilván egyfajta ilyen elővigyázatosság, illetve hát a színpadon nincsen, mert ott mondom, tehát ott Isten igazából, sőt, még a két óra után még azon csodálkozunk, hogy már vége? Tehát én olyankor azt érzem, hogy mi még egy-két órát így lenyomnék, és így tehát addig, amíg én meg nem állok, addig én gyakorlatilag pörgök, mint az állat, és van olyan, amikor, sőt, beszéltünk is róla, hogy esetleg kettő egymás után levő koncertet is, csak az a lényeg, hogy ne kelljen megállnom. Tehát, hogyha megállok, abban a pillanatban nyilván picit leülök, akkor egy kicsit összezuhanok, de én bármikor egyébként simán fel tudom pörgetni magam, úgyhogy igazából semmi olyan praktika nincs, szerintem ez így velem született genetikával. Ez a nap. Annyit szoktunk mindenképpen változtatni azért a koncerteken, hogy ne ugyanazt kapják ugye évről évre, hogy előveszünk újabbnál régibbnél régebbi dalokat, tanulunk, mi szeretjük ezeket a dalokat, és próbáljuk keverni a sorrendet. Hát van mondjuk 60-100 dalunk, nem tudom, hogy mennyi az elmúlt 25 évben, és azokból tudunk mi csak, ugye azokban gondolkodunk, feldolgozás nincsen, csak olyan feldolgozás, amit mi eleve megcsináltunk, mondjuk Párizsi lány, ugye, ami köthető hozzánk is, nem csak az Évához, Csepregi Évához. Ezt persze lejátsszuk, de nem teszünk bele LGT blokkot, meg tudom is én mit a koncertben, hanem itt kimondottan csak Groove House van. A látványra mindig nagyon-nagyon odafigyelünk, hogy ne legyen két egyforma színpad. Idén lesz még egy plusz meglepetés, és most jön a neheze, mert hogy jövőre viszont 25 éves a zenekar, és a 25 éves koncertünkre viszont már most gondolkodunk, hogy mik azok, hiába még ezt nem meg se csináltuk, de már muszáj gondolkodni, hogy olyan dolgokat... Hát nagyon nehéz az, hogy adjál valami iszonyatosan jót, de jövőre azért még arra is rá tudjál tenni majd egy lapáttal, úgyhogy ezen már most gondolkodni kell. Úgyhogy mi erre mindig törekszünk, hogy a közönség valami pluszt kapjon tőlünk. Hogy honnan jöttél, még ma sem sejtem, sudort az élet, de megbánnunk nem kell, én tudtam akkor jól, ma minden rólunk szól.
Az, hogy 25 évesek leszünk jövőre, az nem feltétlenül megszokott, mert amikor elkezdtük, akkor még mi se gondoltuk, hogy 25 évet lehúzunk egymás mellett, csak mertük remélni. Tehát nyilván az volt a cél, legalábbis az én célom mindenképpen az volt, hogy eleve én egy hűséges típusú embernek tartom magam, régóta vannak, régi barátaim vannak, nem azt mondja, hogy újak nem férnek bele, de én valahogy így ragaszkodó ember vagyok, és én tudom azt, hogyha valamit én szívvel, lélekkel csinálok, akkor én azt simán elhúzom 25, sőt 50 évig is. Tehát, hogy én szeretem a megszokott dolgokat, csak szeretem megspékelni, hogy mindig legyen egy olyan dolog benne, amitől egy picit megújulunk, amitől új lesz, amikben nem egy helyben állsz, hanem valami történik. Tehát igazából nyilván én ebben a történetben gondolkodom a jövőben is, és hát ugye az elmúlt időszakban is, és azt gondoltam, vagy én úgy éreztem, hogy mind a ketten egy és ugyanazt akarjuk, akkor nyilván nem azért, hogy egy megszokássá váljon, hanem azért, hogy mondjuk tudjunk épülni, és még így ezután is tudjunk adni az embereknek, úgyhogy gyakorlatilag én azt gondolom, hogy ezért nem tud megrezzenni az arcom, mert nekünk ez természetes, hogy mi együtt folytatjuk, és hogy a jövőben is együtt gondolkodunk, akár már a 25 éves dolgok, vagy koncert, nagy koncerten is, sőt még a következő 25 éven is. Köszönöm figyelmüket, hiszen mára véget ért a Sláger TV híradó. A műsorral kapcsolatban továbbra is várjuk véleményüket és javaslataikat a slagertv@slagertv.tv e-mail címen, illetve műsorunk a vasárnapi ismétlés után megnézhető a Magyar Sláger TV YouTube csatornáján is. Mára ennyi volt, de ne feledjük, találkozunk legközelebb is, hiszen a hírekből és a sztárokból sosem elég. A viszlát!